Nézzük, hogy a terheket lehet-e csökkenteni, de a terhek csökkentése alapvetően az adóreformunk ezen belül az arányos, egykulcsos, 16%-os személyjövedelemadó rendszeren keresztül megy majd végbe. Köszönöm szépen, képviselő úr! Szintén napi rend előtti felszólásra jelentkezett Vágó Gábor, frakcióvezető helyettes úr az LMP frakciójából. Cserben hagyott többség az Orbán kormány első 7 hónapja a befogadói társadalom ellen címmel. Frakcióvezető helyettes úr, önnél szó. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház, köszönöm a szót. Megalakulásakor az LMP az átláthatóság, a fenntartható fejlődés és a társadalmi részvétel mellett az igazságosságot is zászlajára tűzte. Az igazságosság számunkra 2 dolgot is jelent. A társadalmi és területi egyenlőtlenségek csökkentését, valamint egy befogadó társadalom létrehozását. A konzervatív amerikai kormányzat néhány éve a No Child Left Behind címen indított egy átfogó oktatási programot. Ez magyarul annyit tesz, egyetlen gyermek sem maradhat le, egyetlen gyerekről sem feledkezhetünk meg. Valahogy mi is így gondolkozunk. Morális és politikai kötelességünk minden gyerekért szót emelni. Sem a tömeges gyerekszegénységet, sem az iskolai kudarcból, lemorzsolódásból fakadó munkanélküliség újratermelődését nem nézheti egy társadalom tétlenül. A jövőnk a tét. Itt hoznám példaként a Harlem programját, ahol élethosszig követik a csecsemőkortól az egyetemig a gyermekeket. De a jelen is kockán forog. Közszolgáltatásokhoz, közösségi közlekedéshez, orvosi ellátáshoz való hozzáférés az elmúlt években egyre romlott. Akik a Fideszre szavaztak, azt remélték, hogy az új kormány ebben változást hoz. Az eddigi jelek alapján úgy látjuk, csalódniuk kell, sajnos. Az LMP a mai napon eljuttatja közvéleményhez 29 pontját, mely az Orbán kormány eddigi társadalompolitikájának bírálata, pontról pontra, egyúttal a Fidesz-KDNP társadalompolitikájának antitézise. Ebből 3 kulcsfontosságú területet emelnék most ki, a vidék, a gazdasági környezet és az egészségügy kérdését. A területi egyenlőtlenségek, a vidéket sújtó egyenlőtlenségek. Vidéken, különösen a kis településeken élők nem férnek hozzá számos közszolgáltatáshoz. Akadályozzák őket a közlekedési nehézségek, a betöltetlen házi orvosi praxisok, számtalan önhibáján kívül forráshiányos település van az országban. Különösen a válságrégiókban, a leghátrányosabb helyzetű kistérségekben rossz a helyzet. Az LMP azt javasolja, hogy integrált, ütemes menetrend szerint működő közösségi közlekedést vezessünk be, hogy az emberek eljussanak a munkába, ne csupán látványvonatozás legyen az újraindított Lajos Mizse Kecskemét szakasz. Az új Széchenyi terv átalakítása, átcsoportosítása kell Kelet-Magyarországra, illetve a hátrányos helyzetű kistérségekbe, az úgy hagyott Magyarországra. Nem a környezetkárosító tranzitforgalmat kell támogatni adóforintjainkból, hanem a munkahelyteremtést és a mobilitást. Az EU-s forrásokat is át kell csoportosítani a leszakadó kistérségekbe és régiókba. Sajnos a rosszul működő szocialista kormánynak is sikerült az, ami a Fidesz kormánynak most nem sikerült, a területalapú támogatások pontos kifizetése. A mi 29 pontunk a közszolgáltatások fejlesztésével kapcsolatos javaslataink többsége, és elsősorban a vidékieknek szól. Például büntetés helyett mediálást, közvetítést ajánlunk a szülő és az iskola közt. Az LMP frakció már eddig is bizonyított, mikor a Fidesz többség a megyei önkormányzatok esélyegyenlőségi tervkészítési kötelezettségét meg akarta szüntetni, tiltakoztunk ellene, és szerencsére sikerrel jártunk. Az adókörnyezet nagyon jól bizonyítja, hogy most már A4-esen nőtt az a bizonyos sörölátét. Az egész Oktoberfest lesz majd a következő, a sörölátét méret, hogyha így haladunk tovább. A bevételi oldal az egyetlen, amely a közterviselés könnyítésével jár. De ez egy fekete lyuk, amit maga a kormány üt a költségvetésem. És nagyon egyszerű, azért, mert ezzel az adópolitikával a gazdagok és a jómódúak zsebében maradó pénz jelentősen megnövelik, szegények, így az ott hagyott Magyarország, Kelet-Magyarország továbbra is sínylődik, és aszottá válik. A területi egyenlőtlenségeket nem kezeli ez a gazdasági környezetre vonatkozó politika. Végül, de nem utolsó sorban, rövid időben az egészségügyről. Az Orbán kormány megszüntette az egészségbiztosítási felügyeletet, épp attól vette egy végső jogorvoslati lehetőséget, akik a legkiszolgáltatottabbak az egészségügyi ellátórendszerben.
Az elmúlt hetekben gyors egényt ugyan kaptak a kórházak, de sajnos ez csak csepp a tengerben. Úsznak az adósságban. Sok a kihasználatlan kapacitás, miközben kórházbezárások fenyegetnek. Félegyházi kórház be is zárt, a kecskeméti kórházban végtelen várólistákon várják a betegek a gyógyulást. Ha ezekre a várólistákra tekintjük, nyugodtan kijelenthetjük, hogy bizonyos területeken az ellátás gyakorlatilag megszűnt. Az LMP javaslatai, hogy a teljesítmény volumenkorlátot fokozatosan eltöröljük, és a humán erőforrás válságot kezelni kell, a hiány szakmákban meg kell akadályozni az elvándorlást, főként a pályakezdők bérének növelésével. Köszönöm a szót! Kérdezem, hogy a kormány nevében igen, államtitkárasszony dr. Hoffmann Rózsa államtitkárasszony válaszol. Köszönöm, elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselő úr! Ön nagyon sok területet érintett a napirend előtti felszólalásában. Nem fogok tudni mindenre kiterjedően válaszolni, de megkísérem elsősorban a magam területén. Mindazonáltal meg kell jegyeznem, hogy nem pontosan értem a hozzászólásának a címében, mire utal a cserben hagyott többség tekintetében, valamint azt sem értem, hogy az Orbán kormány első 7 hónapja alatt mit ért, hiszen Matolcsi miniszter úr éppen előttem korrigálta Volner János képviselő úrnak a hozzászólását, aki fél éves kormányzásról beszélt, hiszen még 5 hónapja sem kormányzunk. De túl teszem magam ezeken a dolgokon, még azt is megkívánnám jegyezni, hogy nem láttam, hogy bármivel alátámasztotta volna azt a kérdésként megfogalmazott állítását, amelyben azt mondja, hogy az Orbán kormány a befogadói társadalom ellen van. Említette például a leszakadó vidéki kistérségeknek az utazási nehézségeit. Mint ön is tudja, nem az oktatásért felelős államtitkár szakterülete, de hát az elmúlt hetekben, hónapokban a parlamentben többször is szó esett arról, hogy éppen a leszakadó kistérségek közlekedési gondjainak enyhítéséért mi mindent tett már eddig is az Orbán kormány. Büntetés helyett mediálás említi ön többek között az oktatás területén, és ezért rá is térhetek akkor az oktatási vonatkozásra. Igen, a mediálás a partnereknek, a konfliktusban levő partnerek érdekeinek a kiegyenlítése, ez továbbra is a politikánknak a része, is tesszük is ezt, de a büntetés, pontosabban a negatív cselekmények negatív következménye megítélésünk szerint, ez nem elkerülhető. Ezzel nem a befogadói társadalom ellen akarunk fellépni, hanem kormányunknak azt az értékrendjét akarjuk következetesen képviselni, amely a rend és a munkára alapuló társadalom érdekeit szolgálja. Na most már a szűkebb területről, az oktatásról, hogy engedje meg, hogy néhány szóval megnyugtassam, hogy a kormánynak nem áll szándékában a befogadói társadalom ellen fellépni, sőt, éppen ellenkezőleg a prioritásai közé tartozik a leszakadásnak a megakadályozása, és mindenféle hátrányban levő térségnek, hátrányban levő embercsoportnak a felzárkóztatása. Ezért az oktatáspolitikánknak az egyik hangsúlyos eleme a leszakadás megakadályozása, aminek érdekében számos programot indítunk, és a most készülő és néhány héten belül ismerté váló közoktatási törvény koncepcióban is nyomon követheti majd képviselő úr és az egész ország azokat a törekvéseket, azokat a lépéseket, amelyeket annak érdekében próbálunk megvalósítani, hogy a leszakadást valóban meg tudjuk akadályozni. Nyilván ön előtt is ismert, hogy az elmúlt években éppen a leszakadás megakadályozására a korábbi kormányzat elköltött több mint 100 milliárd forintot, és minden tapasztalati tény és mindenféle kimutatás azt igazolja, hogy ennek nem volt valós értéke. Ezért tehát a múlton kellene számon kérnie azt, amit most ön az Orbán kormány első 5 hónapján próbál számon kérni. Nekünk a rendelkezésre álló idő arra volt elegendő, hogy előkészítsük azokat a programokat, amelyek pont azokat a társadalom politikai célokat szolgálják,
amelyeknek érdekében ön is szót emelt. Abban reménykedünk és azon dolgozunk, hogy a kormányzati ciklus végére érezhető legyen az a fajta társadalmi javulás, amely felemeli azokat a rétegeket, amelyek most mély szegénységben, mély nyomorban és olyan kulturális mélységben élnek, ami tarthatatlan ebben az országban. Higgy el, a Fidesz és a KDNP, Kereszténydemokrata Néppárt is alapvetően az elmaradottak, a szegények pártjánál, az ő felemelésük alapvető célunk, prioritásunk, tisztában vagyunk azzal, hogy a társadalom egészségét csak úgy lehet fenntartani, hogyha minden ilyen problémát orvoslunk. Fájdalom, hogy olyan korban kaptuk meg a kormányzás lehetőségét, amikor, mint szintén ön is tudja, vészesen kiürült az ország pénztárcája, ezen segítendő és mindannyiunknak közös ügye. A napirend előtti felszólalások sorában következik Szabó Imre, frakcióvezető helyettes úr a Magyar Szocialista Párt frakciójából, Vörösi Szab katasztrófa után címmel. Frakcióvezető helyettes úr, önné a szó. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt ház! A Vörösi Szab katasztrófa után döbbenet, rettegés és félelem, bizonytalanság lett úrra a térségem. A kormány reagálása gyors volt, a miniszterelnök úr személyes jelenléte megnyugtatólag hatott az addigra már kellően hiszterizált és bizonytalanságban tartott környék lakóira. A miniszterelnök úr ígéretei is rendkívül impozánsak voltak, hiszen azt hangzott el szó szerint, hogy karácsonyra mindenkinek fedél lesz a feje fölött, és mindenkit kártalanítani fognak. Megmozdult az ország, köszönet mindenkinek, aki részt vett a munkálatokba, leginkább az önkénteseknek, és természetesen azoknak a szakembereknek is, akiknek rendkívül nagy teljesítményük volt az elmúlt napok munkáiban. Köszönet azoknak a karitatív szervezeteknek is, akik gyűjtéseket végeztek, azonban már ekkor a kárenyhítésnél is és a segélynyújtásnál is kiütközött az a koordináció hiánya, az irányítási hiány, aminek a példáit azt kell, hogy mondjam, hogy láthatóan és hát kezelhetetlenül fogadták a helyiek. Ellenkező hatást váltott ki az, hogy például több évre az egész térségre, majd a megyére elegendő száraz tészta gyűlt össze, miközben napi szinten az alapvető élelmiszerek hiánya is tapasztalható volt. A kárelhárítást a helyiek kezdette munkálataival, a tűzoltók, a rendőrök és a katasztrófa szakemberek elkezdett munkálatait a központból érkezettek teljes egészében megfordították, értetlenség, fejetlenség volt urrá. Napjainkra az állami szereplők közötti kommunikáció, koordináció hiánya, rivalizálása az, ami tapasztalható, ami az ellenérzését váltotta ki a helyben élőknek, a helyben dolgozóknak. Veszprém megyei képviselőtársaim többször tették fel kérdéseiket, és nem mindig kaptak kielégítő válaszokat. A helyiek tapasztalatai szerint a takarítási munkákon kívül nincs kézzelfogható és érzékelhető állami segítség. Nincs folyamatos tájékoztatás, féltik maguk és gyermekeik egészségét. Megmaradt az első napokból a félelem és a bizonytalanság. Elhitték az ígéreteket, most akadozik a kárfelmérés, a devecseriek, kolontáriak nem elégedettek a vasárnap befejezett takarítással, a Vörösi Szab nem tűnt el, továbbra is kérdések maradtak megválaszolatlanul. Mi lesz a gazdálkodók sorsával? Mi lesz azokkal a támogatási kifizetésekkel, amelyeket kértünk? Mi lesz azokkal a járulékok eltörlésével, amiket kértünk? Mi lesz a földcsere programmal, vagy pedig helyette mást valósítanak meg? Mi lesz azokkal az Európa Unió támogatásokkal, amelyeknek kötelezettségeként működtetni kellene beruházásokat, rendszereket? Ki és hogyan fogja tárgyalásaival segíteni az itteni tulajdonosokat, ki és hogyan fogja tárgyalásaival segíteni az intézményeket. Mikor kapnak megnyugtató választ az ökológiai katasztrófa nyomán kialakult térség kármentesítési feladatainak az elvégzéséről? Mindenkit kárpótolnak-e?